Szép napot kívánok! Örömmel telt el, hogy ezt a videót nézed, mert ez azt jelenti, hogy megtetted az első és a legfontosabb lépést, azt, hogy jelentkeztél egy önfejlesztő kurzusra. Ebben a videóban először a motivációról szeretnék beszélni, ami elengedhetetlen ahhoz, hogy ez a kurzus neked is sikert hozzon. Első és legfontosabb dolog, amit tudnod kell, hogy a nyelvtanulás az egy életen keresztül fejleszthető képesség, amire úgy kell gondolni, mint egy virágos kertre, amit ha nem gondozunk folyamatosan, a virágaink elhervadnak, és a kertünket belepi a gaz. Tehát ha idegen nyelvet tanulunk, akkor minden nap tenni kell egy kis erőfeszítést, ami előrébb visz minket a siker felé. Az eleje mindig a legnehezebb, mivel abszolút nem érted a nyelvtant, a szavak kiejtése is gondot okoz, és biztosan lesz olyan gondolatod, hogy ez neked nem való, és feladod. Hidd el, én ezeket 4-szer is átéltem, és tudom, hogy ezeket a szakaszokat csak erőfeszítéssel tudjuk átlépni. A mi esetükben csak is az nyerhet, és csak annak lesz sikerélmény ezzel a kurzussal kapcsolatban, aki a kezdeti nehézségeken átbillen, és folyamatosan minden nap fejleszti magát, és gondosan tanulja a kurzus tartalmait azzal a módszerrel, amit a következő videóban bemutatok. Hidd nekem, hogy én is ugyanonnan indultam, mint te, nincsen semmilyen különleges képességem, én csak szimplán nem adtam fel. És ma 9 év intenzív nyelvtanulás után is minden nap fejlesztem magam, és nem pazarlom el az időmet. Készülj fel rá, hogy a felesleges görgetéseket át fogja benni egy hasznos és értékes időtöltés. Minden nap egy fél százalékot javítani fogsz magadon, mivel lesz egy nagyon fontos célod, és meg fogod látni, hogy az életed gyökeresen meg fog változni. Te most arra szeretnélek kérni, hogyha ebbe most belevágsz, adj bele mindent, és meg fogod látni, hogy a kitartásod sikerre fog vezetni. Most pedig nézzük a következő videót, ahol bemutatom, hogyan is néz ki maga a kurzus, és pontosan mit kell tegyél ahhoz, hogy megtanulj azon az idegen nyelven, amit választottál.